A víz természetes kincs, amire vigyázni kell. Mivel fogytán van, ezért a fogyasztók feladata, hogy ezt minél jobban megóvják és hasznosítsák, mondja Takács Péter, a Szekszárdi Erőv vízi közműz ZRT műszaki vezérigazgató helyettese. Hozzátette, a hőség ellenére jelenleg nincs gond az ivóvíz ellátással, így azt egyelőre nem kell korlátozni. Ugye jelenleg azért elég meleg idő van, kánikula volt a múlt héten, és ezen a héten is várható hétvégén talán egy pici lehűlés, de a jövő hétre újra kánikulát jósolnak a meteorológusok. Ugye ez miatt a vizekre vigyáznunk kell. Alapvetően jelen pillanatban semmi probléma nincsen a vízellátással. 51 településen szolgáltatunk ivóvizet. Jelenleg sehol nem kellett még vízkorlátozást elrendelni vagy bevezetni, ami azt gondolom, hogy ez jó hír. Ez talán a fogyasztóknak is köszönhető, hogy tényleg megértik azt az üzenetet, hogy a víz az érték. Tavalyi évben ugye Szekszárdon előfordult, hogy kellett vízkorlátozást bevezetni. Ugye tavaly talán kicsivel melegebb időjárásunk volt, tartósabb volt, az ilyen 40 fok körüli hőmérséklet, és ez miatt a vízkorlátozás bevezetése mellett volt muszáj döntenünk. Szerencsére megértették a fogyasztók. Ugye ilyen esetben nagyon sokan szeretnek medencéket tölteni, locsolni, ugye növények igénylik a vizet. Kérésünk az igazából annyi, hogy lehetőség szerint a medence feltöltéseket, azt egy kicsit, vagy a medencékben a vízcserét, azt egy kicsit korlátozzák, tovább tartsák a vizet. Most sajnos eső sincsen, tehát azt sem tudom mondani, hogy esetleg a vízfelfogással lehetne növényeket locsolni, viszont amennyiben lesz esővíz vagy csapadékvíz, akkor abban az esetben mindenképpen javasolt, hogy tartogassanak úgy vizet, vagy tároljanak úgy vizet, amivel a növényeket locsolják, és nem a vezetékes ivóvízzel. A társaságnak a Tolnai megyeszékhelyen van a legtöbb fogyasztója. Parti szűrési kutak vannak a Dunaparton. Ugye a Duna vízállás az befolyásolja. Szerencsére a mostani alacsony Dunaállás mellett sincsen problémánk, úgyhogy a tárolóink azok tele vannak, úgyhogy nincs ebben kapcsolatosan most ilyenfajta probléma, de ettől függetlenül azért kérjük a fogyasztókat, hogy egy kis odafigyeléssel használják a vizet. A többi településünkön általában mélyfuratú kutak vannak, ott nem annyira befolyásolja a vízmennyiséget ugye a környezet, vagy a hőmérséklet. Ugye ezekben azért egy biztos vízrétegre vannak telepítve ezek a kutyaink, és ott biztonsággal tudjuk kiszolgálni a fogyasztóinkat. A kánikula miatt 1-2 fokkal emelkedhet az ivóvíz hőmérséklete, azonban az időjárás jelentősen nem befolyásolja a vízkivételi műveket. Folyamatosan monitorozzuk, ellenőrizzük a vízminőséget, tehát a vízminőséggel sincsen alapvetően probléma. Ugye a mostani kánikulai helyzetben, hogy a társaságunk egy erősített készenléti szolgálatot állított föl, hogyha esetlegesen olyan csőtörés, vagy szivattyú, vagy bármilyen elektromos, vagy meghibásodás történik, akkor ezekre azonnal tudjunk reagálni, hogy minél kisebb ideig lehessen esetleg vízhiány adott településen. A havi átlag fogyasztásunk az Erővízi Közmű ZRT illetékességi területén, hát olyan körülbelül ilyen 6-700 ezer köbméter víz, amit értékesítünk, vagyis amit felhasználunk, tehát viszonylag nagy mennyiség. Ez a víztisztító mű ugye az önkormányzat beruházásában készült, alapvetően 2015-ben lett átadva. Alapvetően azóta üzemel, minden rendben van, szép új, minden csillog-villog, de szerencsére ez jó sokáig így is fog maradni. A víztisztítás itt úgy történik, hogy, mint említettem, a Dunaparton vannak ugye a parti szűrési kútjaink, 9 darab kút áll rendelkezésre, amivel a vizet ki tudjuk termelni. Körülbelül egy ilyen 11-2 kilométeres vezetékszakaszon jön be ide Bogyiszlóig a nyersvíz. Itt a nyersvíz ugye megtisztításra kerül, alapvetően ahol a vas, mangántalanítás, fertőtlenítés megtörténik, ózonos vízfertőtlenítés is van, viszonylag kevés van ebből az országban, és innen a Szekszárdra a régi vastanító műbe szintén egy ilyen 10 kilométeres távvezetéken jut el a víz, a hálózati nyomás fokozó szivattyúk továbbítják a vizet a hálózatba, valamint ugye a medencékbe, amiben a vizet tároljuk.